Milyen jó fejugod van mi? Hál vagyok szörnyű környékére. A munkat, A lányok szeretik a faszistákat. Lányok szeretik a faszistákat. Faszistákat. Fasiszta? Fasiszta? 56 éves vagyok, de lemegyek most itt. Hitba? Márgába, bazd. Márga? Na, adnál süvet. Fogd meg a kezem. Fogd meg. Ja, hogy nehogy majd baj legyen, ja. Na ott van, lement, persze. Nem jó. Nem vagyok lesz szép gyerek, de imádtak önök, mindig Ja, szevasztok. Ezt mondtam rögtön, ugye? A nagyon rom miatt. Ja, ez mondjuk nem rossz. Az nem rossz, mi? Jellem. Ajjaj, jó. Aj, Újra próbáltok már? Ja. Így van. Melletted minden reggel vidáman ébredek fel. Melletted minden reggel szép az élet. Istenem! Miért nincs két életem piramis? Semmi baj. Ja. Rémes Sanyika. Hát játszottam a Samó útba. Tudom. Melletted, és ott lettél volna, azonnal megfeszed. Tuti. Azonnal megfektem. Már! Azonnal meg! Fog nem divat. Akkor még nem. Bajszom azért van. Mert fog nem divat. Nem. Megmondom miért. Puncinak jót tesz, nem jó? Na, Az orvos rossz a punciban. Ó, Bertben! melletted minden reggel vidáman ébredek fel. Melletted minden reggel szép az ég. Ó, Ilyen bréket nyomjuk. Istenem! Azt nekünk. Itt van a Ott meg a lányok. Kétenek fel, valamelyik, tedd fel a netre. Én nem egy ilyen csubalonna vagyok, bazd meg, csubalonna, aztán bollaszul, aztán Ja. Ha nem? Ja. Idő lesz a cseremúzás. Na, lélek, na! Köszi, Labbiszar.com. Figyelj, öreg, földobok, Ugye? Kap be! Kapja be! Visszateszem sarokkal, leteszem magamnak. Én oda Rendben.